Sziasztok, most egy focis videót fogunk csinálni. Zsoléval és Gabival. Mert gyerünk! Sziasztok! Bemutatom az első csapatunkat. Chelsea és Fernando Torres vagyok. Sziasztok! Én vagyok Barcelona Messi. Oké. Jó. És kezdődjék a... Várjátok! A meccs! Rajt! Gyerünk, Gabi viszi! Kicselezi a Zsolét, de Zsole majdnem elvette. És kim van? Messi! Messi viszi! Messi a szép cselező! De Torres megszerzi a lasztit, mert olyan torz. Benne is van a nevébe. Jaj. Messi elhagyta a stoplista papucsát, de Torres kihasználja az alkalmat, és egy kapufást lő, ami be nem megy. Nem tud üres kapura rúgni, de Torres megszerezte a lasztit, de utána Messi elvette és rálőtte, mint egy hülye. Pina punci, magina egy nunci, la. És most jön öreg, Sziasztok! Hagyjuk be István vagyok. És máma a Chelsea és a Barcelona 0-0 az állás. Én Hagyjuk be István voltam. Ez a Pina hírek. Sziasztok! Na. És most jön egy interjú a Leonardo Messivel a Barcelona csapatból. Itt van. Én régóta ismerem ezt a csapatot. Én régóta ismerem ezt a csapatot. Nemrég játszottam vele PS-en. De most eddig 0-0 az állás. Lehet, hogy a Gabi ki fog kapni. De az se biztos. Köszönöm, itt vagy Jossina. Mehet? Na, és ennyi lett volna az interjú, és a reklám. Sziasztok! Messi kihasználta volna az alkalmat! De Torres befi! És Messi egy szép gólt! Ja! Szóljon pár gólt az első góljáról! Hát, nagyon örülök a gólnak! Jóra, csá! Nem. Egyébként, haj, remek, fúj. Torres viszi a labdát! Kihasználja az alkalmat, de nem sikerül! De Torres újra megszerzi a lasztit! Torres viszi, szépen kísérezi a nagy Leonardo Messit, és rálövi, de nem megy be! Messi kihasználja az alkalmat, és egy szép gólt elő! Na, beszéljünk a második gólról. Jó. Már csak egy gól választja el! Mert 3 gólos. Mert 3-ig megy. Hagyta. Akkor még Zsolét, vagy Messit 2 gól választja el a gyereségtől. És még lesz 2 szünet a meccsből. Torres viszi a labdát, cselezés, rálő, de ez túl magas volt. Hagyta. Gyerünk, Torres megszerzi a lasztit. Cselez. És megfogta a lasztit. Torres viszi, cselez. Messi nem bírja elvenni. És Torres belövi az első gól. Na, szólj az első gólodra. Hát, már fáradok. Jó. Ott meg a ribancsörekedés. Jó, várj! Itt jön a Sziasztok! Most bemutatjuk
Játsszuk a ribac verekedést! Na most megmutatjuk a fogyatékos rajongókat! Én most el fogja járni a Gangnam Style-t! Aztán el fogja járni a Gangnam Style-t! A Slender! Nézzetek meg az arcokat! Itt van egy! Meg eltakarja az arcát, mert ő Slender! Jaj! Slender! És megmutatjuk a legújabb kapusunkat! Mr. Botot! És beállítjuk őt kapusnak! A legjobb kapusunk! Oké, most Gabi szédül, hívjuk már orvost! Na, és szeküdj le! Zsale! Szálljon át lélegeztetést! Szálljon át lélegeztetést! Azt tisztelt a hülye! Szálljon át kell lélegeztetni! Gyerünk, Zsale, mert meghal! Meghal! A Zsule ment! Dr. House! Dr. House! A zombi bazzeg! Na, vége a reklámnak! Újra itt vagyunk! Messi vissza a labdát és belefít! Messit! Már csak egy gól választja el a nyeréstől! Nem! 2-1 volt. Még 2 kell neki. Nem, eddig 4-et lövött. Torres vissza a labdát! Cselez! Cselez! Torres ott hagyja a labdát! Menjél sírni. Torres viszi! Viszi és rálövi! És egy szép gól! Itt a legjobb kapus. Nézzük meg Torres arcát! A második gólra! Na szétbőrgetve. Az jó! Vissza! Jó, kit érdekes? Messit egy gól választja el! És Messi nem kegyelmez! De még Gabi kérhet egy plusz gólt! Visszavágó. Nem! De. Aki most ezt a gólt belövi, az a világbajnok! Jó. Ez az egy gól választja el őket! Folytatjuk. Most újra bemutatjuk őt! Aztán jön a Chelsea, Fernando Torres. Barcelona, Messi. Jó, és most jön a reklám! Jó, bozd meg itt a reklám! Most miért se jön a gyerekeknek? Mamma mia! Itt nagy Zsola! Elment sétálni! De találkozott egy Gabival. Aki megnyilkolta. Gabi meggyilkolja Zsolét! Nem öllek meg rendesen. Erre folyam, ha hátszúrom, de nem igaziból itt, mint hátszúrnám. Dőlje. Ez fájhatott! És ennyi volt a reklám. Bence! Na, gyerekek, álmodjatok rosszat, és vége a reklámnak. Na, újra itt vagyunk, az utolsó gólért játszunk most már. A pályáról közvetítünk, és megy. Élőben menj. Kérem a visszapasszot, és menj hátra. Kapu az én sütőre. Hátrébb, a kaputól. Kérem visszapasszot. Torres viszi! Cselez! Viszi! De Messi! Kiviszi a pályáról, és szöglet van! 11-es, itt fogta meg. 11-es van! Az operatőr, kiszámol én! Itt ezt fogd meg. Annyi. Fogd már, add már oda majd a izének. Ez az utolsó gólja! Beszedjek ki valahova, oké?
És Messi kivédi! És Messi nem kegyelmez be az utolsó gólt! De a Gabi kérhet még egy plusz gólt. Visszavágó. Egy visszavágó, ez most 1 pontig megy. Nem, de szalíts, hogy egy pont. 3. Sziasztok! Most már a harmadik félidőnél járunk. Nem tudom, hogy számolják a focisták, én kosaras vagyok. Én is. És... Még negyedik is van. Jó, akkor Jó, ez a negyedik, nem érdekel most. meglátjuk. Na és ez az utcsó kör 3 gólig megy. Ezt is a pályáról közvetítjük. És megy. Várjál, szólok, hogy mikor most. És Messi nem kegyelmez, és nem lövi be. De Torres kihasználja az alkalmat, és megemeli Messi fölött. Saját kapujátból! Győztél, Forrest. Nem. 3-ig megy. Na, Vissza. Jó van, na, Forrest. Torres! Nem baj, nekem Forrest! 3-1 vagy nem? Nem, 1-0, újat kezdtünk. Ja. És Torres nem kegyelmez, már csak egy gól kell a győzelemhez. Én mondtam, hogy csak hagytam magam. Nézzük Messinek az arcát. Nézzük, Messi viszi. És rálövi, de nem megy be. Torres kicserezi. De Messi elveszi. És egy szabályos buktatás. És az operátor segít Torresnek. Ez nem ér! Szabad! És sárga a Torresnak! Nem, sárga lap az operatőrnek. Vitt hátrébb, nem onnék most. Nem is. Hátrébb mondom, onnék. Innen megmutatom a pályán, hogy hol van. Na, várj egy kicsit hátrébb. Pályán az itt van valahol. Most el van képzelve a pálya innentől idáig, és ott van. Na, mehet. Messi viszi! De lehajtja a papucsát! Torres kihasználja az alkalmat. Viszi, cselez, rálő, és gól! Gól! Ezt visszajátszuk, ezt a... Torres kihasznál. Lövi, és gól! Na, lájkoljátok YouTube-on, és bemutatom a szereplők igazi nevét. Ő volt... Gabi Unkiánzány, de elmondom meg a rendes nevet, mert én egy videós vagyok. Sziasztok! Sziasztok! Most Marka is ott nem akar jelentkezni, ezzel most nem mondom. Vagyok Kis Bence, Nagykámmal, Nagy Mivel. Iratkozzatok fel Gabun 94-hez és hozzá. És Rácz Istvánhoz. Na, sziasztok, látjátok, kész!